20-ra nőtt a koronavírus fertőzés következtében elhunytak száma Magyarországon, a beazonosított fertőzöttek száma pedig 5000 fölé emelkedett. Mától közlik az elhunytak nemét, korát és krónikus alapbetegségeit, valamint az igazolt új koronavírus fertőzöttek számát megyénként. Ennek alapján Budapest és Pest megye után Győr-Moson-Sopron, majd harmadik helyen Szabolcs-Szatmár-Bereg megye áll 25 beazonosított fertőzöttel. Az elmúlt 24 óra adatait ismertetem önökkel. 525 főre nőtt a beazonosított fertőzöttek száma. Napról napra növekszik a fertőzöttek száma, láthatjuk, azonban úgy látom, hogy a fertőzés mértékének növekedése egyenletes. Ez biztató abból a szempontból, hogy nincsen ugrásszerű növekedés, tehát még mindig igaz az a tézisünk, hogy az megfertőzöttek egymásnak adják át a betegséget egy-két személynek, aki a környezetükben van, szoros kontaktnak minősül. Azt az ugrásszerű, exponenciális növekedést, mint amit néhány környező országban tapasztaltak, Magyarországon nem látjuk, és ez nagy valószínűséggel leginkább azoknak a szükséges intézkedéseknek a köszönhető, amelyek már januártól fokozatosan bevezetésre kerültek, mindig az aktuális járványügyi helyzetnek megfelelően. Az elmúlt napnak azonban van egy nagyon szomorú adata is. Az elmúlt 24 órában 4 embertársunkat veszítettük el. Ők idős betegek voltak, mindegyikük valamilyen krónikus megbetegedésben szenvedett, mindegyikük szívérrendszeri megbetegedésben és még valamilyen egyéb megbetegedésben szenvedett. Így sajnos az elhunytak száma 20 főre nőtt. Mindnyájan olyan személyek, akik krónikus megbetegedésük mellé még egy új koronavírus fertőzést is kaptak, és valószínűleg ez vezethetett a végső soron az életük végéhez. Az elhunytaknak az átlag életkora 73 év, így most már a 20 elhunyt esetében. Közülük 12 férfi, 8 pedig nő. Látszik ezekből az adatokból, hogy tulajdonképpen igazolni látszik azt, illetve igazolja azt a kijelentésünket, amit a kezdetek fogva ismerünk, hogy az időseket érinti elsősorban a megbetegedésnek a súlyos lezajló formája, illetve azokat, akik valamilyen egészségi állapotuk folytán magas kockázati csoportba sorolandók. Nem jelenti azt, hogy fiatalokat vagy gyerekeket nem betegít meg a vírus, sőt, azt kell, hogy mondjam, hogy most már nincsenek kivételek. Mindnyájan, akik vagyunk, kitettek vagyunk a fertőzésnek, nem tudjuk, hogy ki kitől kapja el, valószínűsítjük, de ezt most már ilyen megbetegedés számban nem egészen tudjuk beazonosítani. Az egész ország minden megyéjében és bármelyik településen jelen van a vírus, ezért különösen is figyeljünk a járvány lelassításának érdekében továbbra is az idősekre, a diákok segítségére számítunk, a külföldről hazatérőkre nagyon vigyázunk és ügyelünk, ugye ők már házi karanténba vonulnak kötelező jelleggel, és továbbra is kérjük, hogy maradjanak otthon azok, akik megtehetik ezt. Nyírbátorban rendszeresen ülésezik az önkormányzat a hivatalok, intézmények vezetőivel és a gazdasági szereplőkkel egyeztetve a koronavírus járvány miatt kialakult mindennapi helyzetek kezeléséről. A város polgármestere televízióknak elmondta, az élet nem állt meg a településen, a szolgáltatások és az árukészletek is elérhetőek, a védőfelszerelések pedig egyre nagyobb számban hozzáférhetők. Azt
elmondható itt Nyírbátorban is, és azt gondolom, hogy az egész országban is, hogy az alapvető ellátások, a mindennapi életünkre szükséges szolgáltatások mindenhol elérhetőek, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy ezt meg is tudjuk tartani. Az egészségügyben is ez a helyzet, bár nyilvánvalóan Nyírbátorban van egy járóbeteg szakrendelő, ami most már bezárt, tehát ilyen szempontból az eddig helyben elérhető mondjuk szakrendelések most már csak a szomszédos megyeszékhelyen érhető el, de a háziorvosi ellátás nyilván működik. Én azt gondolom, hogy mint ahogy ilyen helyzetben általában igaz, megfelelő számú védőeszköz az nincs, de ez nem azt jelenti, hogy egyáltalán nincs. Nyilván minél több lenne, annál jobb lenne, hiszen annál több embernek tudnánk adni a különböző területeken a mindennapokban dolgozó szakembereknek, és az is igaz, hogy ugye egyre több helyen kezdték el most már ezeket gyártani. Tehát most már a kézfertőtlenítők, a különböző szájmaszkok kezdjük tekintetében jobb ma a helyzet, mint volt mondjuk 2-3 héttel ezelőtt. Tehát ilyen szempontból javul a helyzet, és ami még egy nagyon fontos dolog nálunk Nyírbátorban, hogy a gazdaság az jellemzően a nagyvállalatok tekintetében nem állt le. Tehát az egy nagyon fontos dolog, hogy a nagyvállalatok itt Nyírbátorról beszélek kifejezetten működnek, és azért az emberek megélhetése ilyen szempontból nem került veszélybe, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog. A polgármester hozzátette, kettősség tapasztalható a munkaerőpiacon, ugyanis a kisebb vállalkozások, szolgáltatók, valamint a vendéglátó és turizmus szektor szereplői leálltak, számukra vagy nincs bevételi forrás, vagy jogszabály tiltja a működésüket. A nagy vállalatok működnek, tehát amit mondtam, a nagy szerencsénk, hogy a városban ugye 7 multinacionális vállalat van, mind a 7 teljes kapacitással, vagy közel teljes kapacitással működik, és az is a tervük, hogy működni fognak, ha csak valamilyen jogszabály direktíva őket ebben nem gátolja meg. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy arra viszont mindenki törekszik a kicsitől a nagyig, hogy a munkavállaló is ne veszítse el. Tehát mindenki egyenlőre még próbál olyan köztes megoldásokat találni, ami nem létszám elbocsátással jár, hanem vagy szabadságra küldi, vagy átütemezi, vagy munkaidőkeretben próbál megállapodni, és akkor a most otthon lévő időt majd mondjuk a gazdaság helyreállításánál egy nagyobb terhelés mellett szeretné bedolgoztatni. Ez mindenkinek jó, ha megtörténik, mert nyilván senkinek nem az a cél, hogy elveszítse a munkáját. De mivel bizonytalan, hogy meddig tart ez az átmeneti állapot, ezért ma mindenki egy olyan helyzetre készül, amiben ez még helyreállítható, vagy kezelhető, vagy finanszírozható, és csak bízni tudunk abban, hogy hamarabb helyre állítható a folyamat, mint ahogy mondjuk elfogynak az anyagi erőforrások, ahhoz, hogy mondjuk fizessük a béreket akkor is, amikor egyébként nincs érdemi tevékenység, vagy nincs produktum a vállalaton belül. Ez egy nagyon kritikus helyzet, és a következő hetek is nagyon kritikusak lesznek, mondta el a polgármester, aki hozzátette, ezért fontos, hogy a kormány milyen gazdaságmentő csomagot fog kihirdetni április elején, mert ez sok esetben a kisebb, tőkével nem rendelkező vállalatok túlélését jelentheti. A koronavírus járvány terjedése miatt tantermen kívüli digitális oktatást vezettek be az iskolákban. Az oktatási intézmények és a gyermekek is gyorsan alkalmazkodtak a megváltozott körülményekhez. Az alsó tagozatos diákok tanulásához azonban szükség van a szülők segítségére is, melyek megnehezítik a családok életét. Sok diák úgy érzi, többet kell tanulnia, mint az iskolában. A tanulás mellett azonban figyelemmel kísérik az aktuális helyzetet, és otthonukban is betartják a higiénis szabályokat. Amikor a kormányfő bejelentette, hogy átírunk a tantermen kívüli digitális oktatásra, akkor ugye mindannyian úgy éreztük, hogy itt valami hatalmas káosz lesz, nem fogjuk tudni, hogy mit tegyünk, nagyon nehéz lesz nekünk, ugye nem járhatunk be az iskolába. Persze az így bennünk volt, hogy hú, de jó lesz, nagyon jó lesz, itthon vagyunk, alszunk, pihenünk, sorozatot nézünk. Nos, hát nem ez történik. Történetesen rengeteget kell tanulnunk, ugyanúgy, mintha iskolában lennénk, néha egy picit többet is, sajnos a tanárok, meg ugye még mi sem, tehát sem a tanárok, semmi nem szoktunk még át arra, hogy hogyan alkalmazkodjunk egy ennyire új helyzethez. És ugye ezzel vállalni kell valamilyen szinten, persze nem kötelezően egy önkéntes karantén, mert ennek csak úgy van értelme, hogyha mindannyian otthon ülünk, vigyázzunk magunkra, próbálunk nem nagyon szocializálódni, a lehető legkevesebbet elhagyni az otthonunkat, ennek csak így van értelme. Azt hiszem, hogy ez így működik, és hogyha mindenki így tenne, és a lehető legjobban odafigyelne a környezetére, és főleg önmagára, mert ugye ez az egész önmagunkból indul ki, akkor azt hiszem, hogy mindannyian jobban járhatnánk. Tart az e-oktatás. Szerintem még nem szoktunk át teljesen rá, ennyi idő alatt nem is lehet, de már látszik a jó, illetve rossz oldala is. Személy szerint nem hagyom el az udvar, csak hogyha esetleg nagyon fontos valami akad.
de ha kinézek az ablakon, akár tanulás közben is, látom, hogy több ember van kint, mint egyébként általában szokott, hiába van felszólítása a tévében, rádióban, interneten. A nagyszülőknek is megmondtuk, hogy ne hagyják el az udvart, hogyha esetleg valamit be kell szerezni, telefonáljanak, mi elmegyünk a gyógyszertárba, a boltba, de a csekeket is elhoztuk tőlük, hogy a postán se álljanak sorba, hanem intronról átutaljuk. A szükségesnél több kapcsolatfelvételt nem csináljuk. A boltba igyekszünk minél korábban elmenni, amíg nem mentek oda sokan, illetve még kevesen vannak. A barátokkal a kézfogást is hanyagoljuk, sőt, napja nem is találkozunk. Fél óránként szappannal mosok kezet. Ugye a szappan az öli a vírust. Hát mi így próbálunk védekezni a koronavírus ellen. Köszöntöm a kedves nézőket! A Magyar Közút Nonprofit ZRT mától megszüntette a téli ügyeleti rendszert. Az elmúlt napok időjárásai tették szükségessé, hogy március 27-től meghosszabbítsák március 31-én éjfélig az ügyeleti rendszert. Továbbra is egyébként készen vannak, és rövidesen megkezdődnek a főközlekedési főútvonalak úthálózatain a kátyúzási munkálatok. Nagyon sok helyen dolgoznak jelen pillanatban is nap mint nap a közút munkatársai, helyreállításokat végeznek főútvonalakon, elsősorban a 49-es számon, a 471-es számú főútvonalon, és az utóbbinál több helyen van sebességkorlátozás lakott területen kívül. Szintén sebességkorlátozás a 49-es számú főútvonalon, Vaja őr és jármű külterületén, Járni és Máté Szalka között a burkolati hibát vegyék figyelembe a járművezetők, és rövidesen megkezdődik a főútvonal szakasznak a pillanatnyi kátyúzási munkálatai. Elsősorban igyekeznek az ütőkátyúkat megszüntetni, illetve a puposodásokat. Továbbra is vegyék figyelembe a közlekedők a kihelyezett kreszttáblákat, amik a burkolati jelekre, illetve a burkolat hibákra utalnak. Fontos, hogy azt is figyelembe vegyék, hogy nap mint nap burkolati jeleket festenek a megye területén főbb közlekedési főútvonalakon, ilyet végeztek ma Nyíregyháza külterületén a 4-es számú főútvonalon. A Kemecsei úton, az alsóbrendű útszakaszon, de nagy forgalmúnál sebességkorlátozás lakott eltemből és lakott elten kívül rövidesen megkezdődik annak a kerékpárútnak a kialakítása, ami további forgalomkorlátozást eredményez a Kemecsei úton. Egyelőre mindkét irányba 40 km-es sebességkorlátozás van érvényben. A magyar közúton kívül egyébként dolgoznak nagyon sok helyen erős áramú kábelfektetések, illetve helyreállítási munkálatokat végeznek, hisz az utóbbi napokban megnövekedett az EON-nak a feladata, ugyanis leterheltek a kábelek, a trafóházak. Azt kérik az EON szakemberei a gépjármű tulajdonosoktól, hogy trafószekrényeknél, kapcsolószekrényeknél nagy feszültségű vezetékeket átölelő kábelhálózat közelében ne parkoljanak, hogy ők bármikor műszaki hiba esetén be tudjanak avatkozni. Több anyagi kárra járó baleset is történt a megye területén az elmúlt 24 órában. Gyakran fordult elő anyagi kárra járó ütközéses baleset, egyenesen haladó és kanyarodó gépjármű ütközéséből adódóan. Köszönöm a figyelmüket, a viszonthallásra! Azonnali hatálya a szerződés bontott a Román Latovljevicsel és Drozavval a Kisvárda Mastergood. Előbbi nem lépett pályára az NB1-es csapatban, a 29-szeres román válogatott Drozav viszont 12 gólt és 8 gólpassz jegyzett 37 magyar élvonalbeli meccsén. A tegnapi napon meg kellett volna jelenni a csapattal együtt a klubház területén és a stadion területén, ezt nem tette meg, és kiderült, hogy elmúlt hét szerdán korán reggel elhagyta a várost, barátnőjével, illetve a Latovljevicsivel, két külön autóval elmentek haza Romániába, most pedig ismereteink szerint nem tudtak bejönni. Nem jelezték, nem kérték ki magukat, nem is tájékoztattak senkit, teljesen titokban egy olyan fertőzött területre mentek, ahonnan, ha visszajönnének, minimum 2 hetes karantén kellene vonulniuk, ráadásul óriási bizalmatlanság lenne a játékosok, vezetők és személyzet tagjai felé. Ezt a felelőtlenséget nem tudtuk tolerálni, megengedhetetlen, ezért egy oldalú szerződésbontás eredményezett. A Kisvárdai klub vezetői kedden csapatgyűlésen találkoztak a labdarúgókkal.
Az új információkat osztottuk meg velük, illetve kíváncsiak voltunk az ő állapotukra, az ő helyzetükre, egy picit egy hangulat oldó és a depressziójukat csökkentő megbeszélés is volt ez, amelyen kifejezték a szándékukat, hogy mindenképpen szeretnének edzeni, minél hamarabb játszani. Anyagi kérdésről nem esett szó. Azt gondolom, hogy annak is eljöhet később az ide, de egyelőre mi próbálunk kitartani. A szponzoraink, a tévés bevételeink egyelőre lehetőséget biztosítanak a játékosoknak a bérének a kifizetésére. Mint a futballisták beszámolóiból kiderült, az otthon végzett edzések ellenére a játékosok nehezen viselik a bezártságot. Ez a legnagyobb probléma, hogy olyan feszültség van mindenkiben, azért egy olyan magas mozgásigényű játékosról beszélünk, aki több ezer kalóriát éget el naponta magáról, be van zárva a négy fal közé, és tulajdonképpen tehetetlen. Az a mozgás, amit otthon végeznek, az a test karbantartására tökéletes, de komoly fizikai munkát nem lehet végezni, az élsportra ez nagyon kevés. Ha még egy-két hétig otthon maradnak, akkor szinte újra kell kezdeni a felkészülésüket a bajnokságra, amely azt gondolom, tökéletes már nem lesz, ráadásul jelentős sérülés veszély is fennáll. Nagyon-nagyon szkeptikus vagyok a folytatást illetően. A felnőtt csapat labdarúgói mellett a Várda Labdarúgó Akadémia fiataljai is csak hazai környezetben tudnak edzeni. Az ő problémájuk sajnos nagyobb, mint a felnőtté. Ráadásul ugye nekik egy új helyzettel, a digitális oktatással is meg kell barátkozniuk, amely szintén házi feladatként az otthoni szobájukban való feladat elvégzést igényli. Videón egyébként az edzőink nagyon sokat foglalkoznak velünk, sportpszichológusunk is rengeteget beszél azokkal, főleg akik igénylik. Én úgy gondolom, hogy a gyerekek ezt most egy kicsit ilyen kötelező vagy nyári előrehozott szünetnek tekintik, viszont többen jelezték már, hogy szeretnének kijönni a területre a nagyobb pályán edzeni. Egyelőre ezt még nem tudtuk megengedni. Bízom benne, hogy a közeljövőben akár változhat is ez a helyzet, mert hát az ő visszaesésük most az még drasztikusabb lehet egy olyan időszakban, főleg amikor már nagyon komoly bajnoki élvonalbeli mérkőzéseket játszottak, és egyik pillanatra másikra totál leállás következik be, az egy később pályafutásokra akár egy meghatározó visszaesést, egy növekedési görbéjükbe egy súlyos visszaesést eredményezhet. Az európai bajnokságok lehetséges folytatásáról szerdán tart videokonferenciát az UEFA a tagországok részvételével. Csütörtökön a Magyar Labdarúgó Szövetség elnöksége is ülésezik, azt követően ad ki az MLS újabb közleményt a hazai pontvadászatokkal kapcsolatban. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták április 1-én szerdán. Friss hírekkel legközelebb holnap várjuk majd Önöket. Tudósításainkat addig is visszanézhetik weboldalunkon. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!